Ratatata, ratatata, dobom a fakot, vad a faka. NT a garázsban horbi van, itt mindenki csak alattam van. Én húzom a szátot, húzom a lábat, húzom a véremt, húzom a kávat, tillat, telet, tillat, káv. Dobom a fakot, verem a dobot, velem a színpad, velem a szlopot, húzom a nótát, húzom a portát, toltom a nőket, toltom lájkot. Bassz és se ott egy káva, a rímet dobom a szádba, vigyázz velem ott egy káva. Nálatok mindenki MC, nálunk mindenki regbál pisztoly, tőlük mindenki fekszik, nálunk éres a herbár, míg téged megfojt a herbár. Gyere és tedd rá, és vedd rá, és tedd rá, de tilók fasépteztek, azt hiszitek, megeztek, ezért dobom a fakot, városátok a popol lesztek, PTR sziltárot, erre verd a faszot, ilyen garázsodok, mutatom a fakot, rak fel az ujjat, mutatom a fakot, a refrén megfújja. Benne vagyok a kibaszott dalba, annyira megy már az eszem a piercing mind a dalba. Jöjjön a régi, jöjjön az újabb, megmutatom nektek, hogy mi lesz az újabb. Fuck!